srácok, én mondani, hogy ebben a videóban megint egy ilyen legabilis-et gondoltam, de csak azért, hogy triplázgatni, hogyha jól jön. Most menjünk a OG Tryhard skinemmel, amit így fehéren használtam mindig régen. Van ebből a legabilis eventből egy kevés idő, és akkor így fogunk tudni játszani elvileg. Na gyerünk, gyerünk. Ugyanúgy mozog a karakter, hál' Istennek, az meg ugyanúgy van. Pár bototot azt megnyalattam. Nyomunk egy ilyen szép kis imótot. Az imót nem, mert én pancsolom le őt. Mennyire, hogy nem pancsoltam le senki. Amúgy ez full bot lobby. Ez bot lobby, amúgy full az egész. Szóval én nekem az csak jó, hogy könnyebben megbírom nyerni. Még nem jó, olyan szempontból, hogy kiejtenék. Jó, ez az hogy nem tesseltem el. Mert különben esőzök egyet. Bum. Mennyire, hogy nem volt SPS-re. Az profi. Igazi profi. Jaj. Hát itt van egy kikje van, az egy más módja van-e? Ezeket a fejeket nem lehet nyomni szinte ideig. Mint ha megint a cooldownon lassította volna, bár nem tudom. Nem nagyon figyelgettem eddig. Igen, most másodban gyorsítottak volna, legalább idén, vagy mi? Ezt gyereket ezt most megálltam, nyilván. Menjünk át. Jaj, ezzel berobbantom a meg életbe. Hát ez szed. Az a cél, hogy betriplázzak. Ezen az eventem, hogy szar. Olyan gyorsan jönnek a bozakod, de ma triplázni sem lehet szerintem. Go, megint. Jó a hang, vajon? Ez mi? Ez mi most? Valami van megint valami. Egyszerre benyomod a punch-ot, izét. Akkor ilyen, nem is tudom. Akkor ilyen, nem tudom, ilyen furán fog. Izéltek a cooldownon szerintem. Gyorsítottak egy kicsit. Még nincsenek playerek nyilván. Miért van full bot lobby? Haló! Bot lobby lesz a pályán. Még egy bot se fogja túlélni, és még kettőben amúgy. Ezt a fejet. Leblokkoljam, ha? Blokkolom, lehagyom. Úgyse írjuk. Vazd meg, mi a fasz csinálok? Kapni akarok minden pénzt. $138 000 játsszák csak ezt. Nem olyan sokan, és többen szoktak játszani. Megint lesz ilyen 3 igazi player, geci, én hülyét kapok, esküszöm. Nem tudom miért, amúgy ilyenkor. Lehet, hogy sok embernek nem frissül még le. Lehet azért. Nekem úgy volt, hogy 0.84.5-be játszottam egy hónapig, de úgy, hogy senki mások nem frissült, még az ilyen creatoröknek se. Én nem tudom nekem milyen szuperkomputerem van, hogy van egy champion, ez az. Van egy master, jó, van 4 igazi player, nyom egy let's go, igazi pro ember, JXC Gergő is itt, vagy Gergő, vagy mi a szar. Szeretlek, vazd meg, de... Oh!
életbe. Szeretlek én. Szeretlek. Látjátok ilyen dessel, de mégsem. Így fogjátok meg tudni, hogy jól espésztek-e, vagy nem. Szóval egyszerre megnyomod, akkor fölállít, vagy nem is tudom. De menj innen, zogsz valami. Van páncsa, jó. Jó, de szeretném most azok úgy kombóznak, mint a... Bazd meg! Jó, vegyetek fel, féljetek meg. De bazd meg, ez mi? Ilyen nincs a világon. Csapó 2. Itt is vagyunk a Lega BD-be. Így, már megijedtem. Kibosz innen engem. És akkor nézzük, hogy 3-an vagyunk, akik normális játékosok. 10, jó, hagyjad már. Kurvára nem jó egyébként, mert ilyen 138 000-en játsszák ezt az eventet. Kicsit többnek kéne lenni, valakit kiütöttem. Megint szara izém! Megint szara... Na, most jó. Hogy mondják ezt? Mi ez? Ez a fos. Dilélyes az. Ború, ne legyen már ennyire dilélyes! Haló! Nem tudom miért egyébként. Tegnap nem volt még. Ó! De ez mi a fasz? Ez mi a fasz? Őszintén, ez mi a kurva élet? Már bocsánat, hogy így csúlyán. Fú, hallod? Már ideges vagyok. Aha, már egy szuper spatulát kiosztottunk, de nagyon nem leszokatnak. Van azért itt normál játékos, nem sok mondjuk, ez a Flox. Oh, get a késpezik invízzel majdnem. Na, itt minden. De ez mi? Ez mi? De mióta dob a Spike ekkorát amúgy, de most ez nem azért, mert hogy szar vagyok, hanem... Basz meg. Jó. Jól már sorsolódik is itt ki a Lega BD. Nem értem miért kell egyébként kisorsolni, mikor megvan adva. Ez ilyen Scopely Logic, vagy nem tudom. 1, 2, van itt 4, 5. Jobban, hát hogy direkt csinálják, vagy nem hiszem. Az kurva jó lett volna, hogy az legyen a karakterem. Akkor szépen kérlek a csávó, vagy csaj, vagy nem tudom. Szeretlek titeket. Ennyire szerettek rám jönni. Itt törünk, jó? Mentek a faszomba. Látod, egyszerre. Szóval vannak azok, akik úgy tanultak meg espézni, tudjátok, hogy így egyszerre nyomja le a két gombot, de nyilván úgy kell, hogy így. Azt a kurva mekkora espény! Én most meghaltam. Én most dead vagyok. Na, jó. Rő vagyok, hagyjad már. És akkor most aki úgy espézik, hogy egyszerre nyomja meg a kettőt, most pancsolra jól megszopja, már nem tud eselni a karakter, szóval nézzétek. De, most pont eselt. Akkor az egy bug megint. Technics Scopely, szeretünk. Az jó. Kicsit szinkálódunk, vagy hogy is lehet. Invis. Vamos. Stop better. Stop a legjobb. Aha, szerintem nem fogok ott felmenni. És nézni. Jaj, de szeretlek, de vicces gyerek vagy te. Hogy rohadnál ketté. Na. De szigma vagyok, hagyjad már magad. Na most tripla, na most tripla. Hagyjatok. Bazd meg! Az a cél, hogy triplázok egyet, hogy már nagyon sokszor összejött, de tuti videóban nem fog összejönni amúgy. Akkor átespésztem már rohadt életbe. Az rohadt, ez szép, de csak meg akartam mutatni, hogy hogy kell espézni. És sikerült is.
És majd ha lesz live, akkor aki nézőit nyer, az befrendelem, jó? El kéne érni az 50 subot, szóval aki így esetleg, nem tudom, néz engem, így megnézem videóimat, az ott megtársadalom, így nyilván befrendelem, ha akarják, úgyhogy Isztánból lehetőzik egyik se. Talán Walter. Na, ez volt az, amit én mondok, hogy amúgy szépen toltam a csávót, hogy... És Invis ugyanúgy megmaradt. Ahogyan... Bírom spamelni amúgy így. Állandóan szinte lehet így. Állandóan lehet spamelni szinte, ez hál' Istennek, ez hülyeség amúgy. Most van sok normál player. Na, itt most kiderül, hogy hány normál playerünk van. De ez is mi a fasz? Hogy föl akarunk vanni a ház, vagy mi a geci? Megint vezeti Sziger, vagy mi a fasz a neve? Na, most van elég sok player. De ez mi volt? Ezt láttátok, hogy mi volt? Lehúzott. Aha. Ott Gergőkéd az úgy repült volna a csávó, mint az... A champion player engem meg ez. De nagyon rám jönnek, rohadjak meg. Nyugi, még a Stumbler az. Menjünk gyorsan tovább. Kakalime. Így akartam egyértelműen. Jó, itt most... Jó, nem haltam be. Ez engem most... Menj innen. Tessék én. Na, mit csináljak? Tripla. De nem megyek vissza. Későn ugrottam el, hogy életbe. Most triplázni akarok, Triplázni akarok. I want triple, bro, what the fuck. Hány percnél járunk? Bazd meg 10. Akkor ez az utolsó kör, srácok. Kurvára remélem, hogy össze fog jönni egy tripla, mert mondom, én nem tudom. Nagyon mérges leszek magamra, hogy ilyen béna vagyok. Jó, nem vagyok béna, hogy kecinetes spésztem, de az most már elég. Ő most rám fog jönni, mint az állat. Mint az szar. Kicsit ilyenkor amúgy diléjes, de ez fasz. Az a dilé, amit most kapok, hál' Isten. Ám mondjuk. És van néha egy ilyen keményebb dilé. Hát vagy ilyen 5-6 ember kiesik, akkor már jó is. Szia. Ott a taunt lesz egyébként, és a taunt azt tudnám spamelni, mint az állat. Jó. Bum. Ez a briefcase ez egy ilyen no skill szar. Rájöttem. Nem no skill igazából, mert ha célozni ezt kell vele. Na jó, itt most meghol az összes bot. Jó, kombo. Menj innen, hülye, goldos player. Goldos alapplayer. Oh. Wildschlitt kiespézzük a ilyen. Menj már innen, de. Szép. Itt vagyok dead, nem vagyok dead, jó, nagyon ügyes vagyok. Ez most benyaltam, ez állat, de nem, mert jó vagyok. Na, ez fasza. Geci, és eltalál a slide életbe. Szerintem ennyi lett volna ez a mai videó. Dobjatok egy lájkot, meg iratkozzatok fel, meg nem tudom miket kell ilyenkor elmondani. Na, sziasztok!